Sziasztok, Cicero vagyok, és ez a Skyblock újra. Ez 5. rész, aztán igen, ez az 5. itt a Denis MC, és megoldottam a kábelszony generátort, hogy Igen. ide raktam a lávát, ide ugye örök vízből raktam 3 vizet, ide ugye lyukakat, ide középre tettem, mert igen, hogy ne folyjunk egymásba, és a láva itt szétfolyt, és így pont kijött. Tehát látjátok. Igen. Itt is összefolyik, és itt is összefolyik. Tehát dupla kábelszemléletorral a fangot felveszem kicsit. Jól van. Fajt szerintem nem fog kinőni, tehát elkezdek bányászni kábelszont, hogy nagyobb teret csináljak. Meg ezt a challenge-et megcsináltam. De ezt még az első részben megcsináltam, tehát nem kellett újra. Ezzel is fogyott. Kéne fa. Nem úgy, mint hogyha most nem lenne, mert van, csak ez nem a legjobb mennyiség. Bug. Nem veszel észre valamit? Várjál, mindjárt. Nem. Nem? Nem. Tessék? Itt vagy? Halló? Sőt. Igen, nem vagyok. Na, jó. És nem hallottalak, valami történt. Na, mi van? Biztos, hogy megszakadt. Most látsz? Most látlak. Adok neked is egy csákányt. Na, adok neked is. No. Hát, kábelszomb bányászás. Hát ez most egy kb. Egy ilyen rész lesz. És, hát látjátok, újra kellett kezdeni. Azt hiszem nem vettem fel, hogy ezt a kábelszomb generátort így megcsináljuk. De mert Denis MC nem volt, nem megszakadt a hívás. Na figyelj! Aha. Én most elkezdtem a Cobblestone Generator Challenge-et. Megvan 64? Jani, állítsd már a fiamot másra, hogy ne essen az eső. De egy! Ne üvöl csak fülembe, 2, 1 óránként tudom állítani. De Cobblestone Generator Challenge nem lesz semmi. 64 Cobblestone-t azt már ne pazaroljunk rá. Öt percünk van, na szedjünk. Na, de muszáj azt megcsinálni azt a challenge-et? Hát én már beraktam. Már megcsináltad? Még nem. De? De megfogom, 38-nál tartok. Mert segítek, adok neked. Várjál, nem találtam bele.
De felvetted. Megvan 64, ugye? Aha, de nem adta ki. Mit? Menjél per C, és ott van a Cobblestone generátoros a üvegnél, na. Per C. És ott van bal felső sarokban a föld, és mellette jobbra arra a Cobblestone generátorosokat nincs rá. Jól van. Na és most Danis, kösz, szedhetjük előről. De már megvan. Igen, de szedhetjük előről. Ez most elvett 64 Cobblestone-t. Na merre bővítsük a szigetet? Szerintem arra, ne a Cobblestone generátor fel. Egyetértek. Jani, átállítottam a biomot. Tehát tudod? Aha. Per is, Desert. biom, a mushroom. Biom, mushroom. Ja, aztán akkor te csináld. Nem tudod? Nem. 34 perc múlva tudom lecserélni. Utálom az esőt. De várjál! Nem, várjál, hülye vagyok. Várjál. Most milyen biomon vagyunk? Most mushroomon vagyunk. Most mushroomon vagyunk, tehát hogy a desertre akarjuk átállítani, ugye? Ugye? Aha. De akkor csúnya lesz a fa. Vagy legalábbis nem esünk, na jó felől nem lehet, csak... Csak egyelőre. Mondjuk eső az tényleg belagoltatja, tehát az jó lenne, hogyha nem lenne. Léci, Jani, gyerünk gyors. A látótávolságot leveszem. Mert nekem nem kell. Teljesen levettem, mert tök mindegy. Mit tegyek le? Hát... Gyors. Ez nem kell se. Így már valamennyire jobb. És így szebb is lett minden nap. Jól van. Mit állítottál? Elvált az eső. Na, szedjük. Ami kábelszól nekem beleesik a vízbe, az átmegy hozzád. És te felveszed, ez a jó. Jó, hogy csináltunk egy ilyen double cobblestone generátort. Ja. Meg nagyon nem tud kárba vészni, mert hogyha oda víz megy, ott is csak cobblestone lesz, mert nem ott van a lávának a forrása. Csak akkor, hogy a láva forrásban vagy. Várjál? Ez a fa szerintem itt nagyon nem fog kinőni. Működik az AFK? Nem. De én szerintem köszönjünk el. Most gyorsan be kell fejezni, nem nézem az időt. Na. Szerintem akkor sziasztok! Sziasztok!